Sziasztok! Véget ért a nyaralás, igazából már tegnap délután hazajöttem, de tegnap délután nem volt erőm arra, hogy csináljak egy videót, mert hát azt mondom, hogy kétségbe estem, de egy kicsit elment a kedvem a kertészkedéstől. Megint túl gondoltam az egész nyaralás előtti, nem is tudom, biztonsági intézkedéseket, mert én ilyenkor szoktam olyat csinálni, hogy kizárom a gázt, kizárom a vizet, és lekapcsolom az áramot, egyedül a biztonsági rendszernél marad meg az áram. Azaz hiába készítettem elő mindent, nekem se kell a szomszédba a hülyeségért elmenni. Mivel lekapcsoltam az áramot, ezért a kút nem működött, ezért a kertem úgy néz ki, ahogy most be fogom mutatni. 8 nap gondoskodás nélkül. Nézzétek el, hát ez nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna. Közben meg azért mutatok egy-két olyan dolgot is, ami egy kicsit azért meg felvillanyoz, hogy azért lesz itt még valami a kertbe. Hát az egyik legnagyobb vesztes a fűz, amit tavaly dugványoztam, hát mondjuk ő még zöld, szóval lesz esély rá, hogy ki kell. A menták hát teljesen csofadtak szegények, igazából egy-két virág, ami még cserébe volt, az ugyanúgy csoffadt szegénykém, az nem sokat mutat. A rózsák teljes egészében a virágjaikat elvesztették. Ilyenkor a rózsa túlélésre játszik, és a virágot azt eldobja, nem fejleszti ki a termését, és ezáltal nem lesz belőle szép virág. Ez teljesen tönkrement. Legnagyobb vesztes a nyírfám. Totál, teljesen kész van. Hát most egy kicsit majd visszametszegetem, azt meglátom, mi lesz belőle. Zöldelni, de hát ez nem az igazi. A hortenziám, hát láttátok, szárad a levél. Nincs is, egyszerűen csúnya. Ez a száradnak a virágok, vízhiány. Ez nem is tudom, mikor esett normális eső, értékelhető eső itt nálunk. Soha nem volt olyan, hogy július közepe végén ez a hortenzia a virágainak az elszáradását mutassa. Ez mindig ilyen augusztus közepe végén szokott előfordulni. Ennek ilyen szép rózsaszínnek kellene lennie. Ehelyett ilyen elszáradós virág. Így is mutat, de nem az igazi. Ez nem az igazi. Almafám. Hál' Isten, a fák azért egész jól bírják, és hát, hogy mutassak valami jót, az oltvány egyik megmaradt. Ez is meglepetés volt. Ő nem fog megmaradni, ezt már látom, itt látszódik, hogy ő el fog száradni. Viszont ő megmaradt. 4-ből igazából 2 megmaradt, szerintem ez nem rossz arány. Hát ott a virágágyás, ez teljesen kész. Látjátok, minden kókad, hortenzia, igazából azt se tudja, hol van. Titónia ott hátul, teljesen kész van. Egyedül a sóvirágok bírják úgy, ahogy, de az összes többi az elég rossz állapotban van. Itt van egy véletlen vetés, ez szerintem különben lopótök, ott a virága. Az véletlen kelt, nem tudom, az most már marad. Van itt egy paradicsom is. Hát, ha már virágokat nem tudok virágágyásba nevelni, akkor legalább valami tök meg paradicsom legyen itt. Fogalmam nincs. Vinkák, teljesen kész. Japánjuhar. Hát, szétégve a levélzet. Hiába van mulcsolva, ott legalább 10 centis mulcs van alatta, esélytelen. Echinácia, bíbor kasvirág, srácok, egyszerűen kész, nem bírja. Kész vagyok teljes egészében. Hát a kék szakál, akinek most kellene virágozni, hát most kapott egy jó adag vizet, de hát ő sincs a legjobb állapotban. Titónia ott is látjátok, hiába nem bírja. Egyszerűen nálunk nem esett annyi eső, hogy ezt túlélte volna. Amúgy a sövény az jól bírja, a
A cseresznye az se volt meglocsolva, és látszódik, hogy azért kezdi eldobálni a leveleit. A fű az kiégve. Hát erre nem tudok mit mondani sajnos. Az egyrészt előtte se kapott sok vizet, másrészt azért tényleg nem esett eső, hogy ez túléljen. És akkor jöjjünk be az üvegházba, mert itt se volt locsolás, de ma reggel már volt, de hát igazából sok mindent nem tudok mondani. Látszik, hogy az eper palántáim, amiket cserébe nevelek, azok hát vagy túlélik, vagy nem. A paprikám, hát látszódik, hogy ez egy része, hát nem tudom, srácok, ez egyrészt hiánybetegségben szenved, majd kap, de hogy nem tudott fölvenni vizet, az biztos. A paradicsom az egész jól bírta, azzal nincs gond, de például látjátok, a jalapeno az tőből kiszáradt ott is. Ez valamiért túlélte, van ilyen kosszarvú, az túlélte, a padlizsánok azok egész jól túlélték, viszont rájöttem, hogy miért fehér. Látjátok, alapvetően ez ilyen lila. Rájöttem, miért fehér? Valószínű vízhiányban szenved a padlizsán, és attól, mert tudom, hogy ezek, amikor elmentem, ezek bordók voltak, vagy hát ilyen püspök lilák, vagy nem tudom, minek nevezzem. Most meg ilyen, hát ilyen nagyon fehéres színük van. Hát most elkezdem a kármentést, elkezdem visszarakosgatni a növényeket, aztán meglátom, mi lesz. Az is problémába ütköztem, hogy látjátok, hangyák és altetvek. Ezek se voltak itt, ezt majd gyorsan kezelem. Itt az üvegházba, hát, de talán itt jobban látszik ez ennél a paprikánál. Itt tele vagyunk hangyával, meg levéltetvekkel. Hát kezelni kell mindenképpen. Kicsit kétségbeejtő a helyzet. Kicsit túl gondoltam már megint mindent. Hát azt hiszem, az elkövetkezendő hetek arról szólnak, hogyan mentsük meg a kertünket, hogyha elrontunk valamit. Nem tudom, valahogy nekem ez van érzékem, úgy látom, hogy mindig túl gondolom a dolgokat. Ja, az uborkáról nem beszéltem, de uborka kész, vége, ennyi. Teljesen vége lett az uborkának. Nem is tudom. Még szerencsé, hogy vetettem már másod uborkákat, ennek vége. A cukkini meg jól bírja ott kint, látjátok? Az egész jól bírja. Még szerencsé, hogy kicsit pozitívabban gondolkodok, és talán valahogy megoldom ezt a dolgot. Az biztos, hogy ez már megint nem arról fog szólni, mármint ez az év, hogy milyen tökéletes évünk van, időjárás, stb. Hanem arról fog szólni, hogy hogyan és miképp oldjuk meg ezt a jelenlegi helyzetet. Amúgy még továbbra is azt mondom, csak hogy úgy értékeltessem a hosszú és rövid fű esetét, amit sokan sokféleképpen reagáltak le, nem is tudom, hogy mutassam. Ott az a terület, az egy ilyen kicsit zöldesebb folt, ott hosszú volt a fű. Itt ez a sárga, ez a kikopott valami, ami igazából mindennek nevezhető, már csak gyepnek nem. Ott nyírva volt a fű, itt voltak az ösvények. Ott a cseresznyefa környéke, az is egy kicsit zöldebb, ott is meghagytam a füvet. Szóval oké, hogy nagyon rosszul néz ki, én mindent is megértek, de ottól egy kicsit hosszabbra hagytam a füvet, sokkal jobban bírta az elmúlt júniusi asszályos időket, és sokkal jobban tudott a növény túlélni. Most persze lenyírtam, és most ma megint le fogom nyírni, hogy felszedjem a maradékot, de hát annyira nem tetszik. Na mindegy, álljunk is neki, mert rengeteg a meló.